Én is köszöntöm a közönséget, és azt kell, hogy mondjam, hogy az öröm kölcsönös. Egyrészt azért, hogy a Hungarian Art and Business befogadta ezt az előadássorozatot, másrészt azért, hogy egy nagyon autentikus helyszínen lehetünk, egy grafikai műhely szomszédságában vagyunk. Azt gondolom, hogy a grafikáról nagyon helyes és helyénvaló és otthonos dolog itt beszélni. Úgyhogy köszönöm Boros Mátyásnak a meghívást. És külön nagy öröm egyébként, hogy a közönség soraiban nem várt módon több nagyszerű kortárs grafikus művész is van, ami azért is érdekes a mi szempontunkból, mert ez számomra azt mutatja, hogy azok a klasszikusok, akikről beszélni szeretnék, azok a kortársak számára is érdekesek. Tudnak olyasmit hordozni, ami még a legképzettebb kortárs grafikus számára is vonzerő. Ugyanakkor azt is gondolom, hogy azért érdemes beszélni erről az úgynevezett nagy generációról, tehát az 1950-es, 60-as, 70-es évek magyar grafikusairól, mert aki keveset tud a grafikáról, már pedig valljuk be, hogy még a műkedvelők között is nagyon sokan vannak ilyenek, azoknak úgy gondolom, hogy abszolút belépőt jelenthet a grafikának a világába az, hogy ezeket az életműveket megismerik. Hiszen még aki művészetekben járatos, az is kevéssé ismeri a grafikai technikákat, és mai napig van egy kétség, egy zavar a grafika körül, egyrészt azért, mert hogy abból több példány van, és nem egy, sok alkalommal, másrészt meg azért, mert nem keretezett reprezentatív festményként működik, mint amit megszoktunk, hanem egy picit más nézőpontot igényel. És pont ezt a nézőpontot szeretném megmutatni a 3 grafikuson keresztül, akiről szó lesz. A mai előadás témája elsősorban Kondor Béla, hiszen amikor a nagy generációról beszélünk, a 60-as évek grafikájáról beszélünk, akkor Kondor Béla az, aki lényegében évtizedekre menő hatást gyakorol erre a generációra. Kondor stílus terem, Kondor világot terem, Kondor hatása alól nagyon nehéz kivonni magát annak, aki a 60-as, 70-es években lép grafikai vagy akár festészeti pályára. Pont azért, mert ilyen mai napig hatóan rendkívül erőteljes ez a világ. De az előadás célja ugyanakkor az is, hogy a úgymond nagy nevek mellett kicsit kevésbé ismert alkotókat is képbe hozzunk. Ezért azt találtuk ki, hogy mindig van egy húzó nevünk, ugye Rékasi Csabáráról és Gross Arnoldról is szó lesz majd, és mellettük kevéssé ismert alkotókat is bemutatunk, olyanokat, akiknek a pályája valamilyen szempontból és a képi világa is egybehangzik. Kondor Bélának mindössze 41 év adatott alkotói pályáján, ami tragikusan kevés. Vannak ennél rövidebb, nagy hatású életművek a 20. századi magyar művészetbe, de azért ez a szívszorítóan rövidek közé tartozik. És ebből a 41 évből körülbelül 15 év az, amit aktív alkotói munkával tölt, és ez alatt a nagyon rövidre szabott másfél évtized alatt hozza létre azt a nagy hatású pályát, aminek számszerűleg a legtöbb műve sokszorosított grafika, nyomtatott grafika, azon belül is elsősorban részkarc, habár látni fogjuk, hogy technikailag kísérletező, kipróbálja a monotípiát is, dolgozik litográfiával is, talán a magas nyomású technikák, a fametszet és a linómetszet érdekelte a legkevésbé, és hát tudjuk, hogy nagyszerű festmények is kapcsolódnak a nevéhez, sőt, monumentális igényű festmények is, sőt, látni fogjuk majd, hogy fotómunkák is. Tehát műfajilag egy nagyon gazdag életműről van szó. Az itt látható kis kronológia pedig azt is mutatja, hogy a 60-as évekbe állt pályára, amikor is meglehetős figyelmet és elismerést aratott a működése. Majd érzékelni fogják, hogy Kondorral kapcsolatban folyamatosan fölmerül az a kérdés, hogy őt hova soroljuk. Köze van-e a avantgárdhoz, vagy inkább a hivatalos művészet köréhez, vagy valahol a kettő között a senki földjén lebeg, mint az angyalai, akit olyan gyakran rajzol és fest. A hivatalos elismerések azt jelzik, kezdve onnan, hogy Derkovits ösztöndíjas, hogy egész korán, már 63-ban megkapja a Miskolci Grafikai Biennálé nagy díját,
hogy díjazzák a Nemzetközi Tokiói Grafikai Biennálén, Lugánóban, a Velencei Biennálén is magyar szereplő 1968-ban, és a Krakói Biennálén is díjazzák. Ezek mai napig meghatározó, többségük mai napig meghatározó nemzetközi seregszemle. Mindez azt mutatja tehát, hogy ő a saját korában is elismert művész volt. Már a saját korában is. Gácsi Mihály nála 10 évvel fiatalabb, a képzőművészeti főiskolára egy kicsit korábban kezd el járni, Kondor 1950-ben kezdi a főiskolát, és 56-ban végez, ez egy fontos dátum lesz a pálya szempontjából. Gácsi Mihály 49-ben kezdi a főiskolát, és befejezi túl hamar, és hirtelen, nem tudjuk pontosan még az okát, hogy mi az oka annak, hogy nagyjából 2 évfolyam után abba hagyja, de minden esetre fontos, hogy ők ketten, Gácsi Mihály és Kondor Béla, van egy időszak, amikor együtt járnak főiskolára, hatnak egymásra, ismerik egymást, sőt, nagyon jó barátok is, a hosszú távú kapcsolat ide kötődik. De ha ránézzünk erre a rövidke kis kronológiára, azt látjuk, hogy Gácsi Mihálynak nincsenek ilyen nagy elismerései, nincsenek kiemelkedő díjai, az ő működése jórészt vidékhez kötődik. Szolnoki művésztelepen dolgozik 56-tól egészen 1974-ig, utána egy rövid ideig Hódmezővásárhelyen próbálkozik, és utána a pálya utolsó jó 10 évét a Zalaegerszegi művésztelepenhez kötődik. Ez tehát egy jellemzően vidéki művészeti központokra koncentráló pálya. Ez talán egy kicsit magyarázza azt is, hogy ő sokkal kevésbé ismert a művészettörténeti tudat számára, mint Kondor Béla. Kondor az tehát, akitől igazán datálhatjuk a magyar grafika kirobbanását, felemelkedését, és egyébként is azt fontosnak tartom hangsúlyozni, hogy nem igen tudok a 20. századi magyar művészetbe olyan iskolateremtő, meghatározó alkotót, aki hozzá hasonlóan a grafikába alkotta volna meg életműve javát. Tehát ebből a szempontból kivételesnek tekinthető ez a működés. És azt is fontos talán már megemlíteni, hogy Kondor már fiatalon, főiskolásként legenda, mítosz. Mielőtt rátérnénk a pályára, azért jelezném, hogy Kondor Béla életműve elég alaposan feldolgozott, pont talán az őt övező rajongás és kultusznak köszönhetően, miután tragikus hirtelenséggel 1972-ben meghalt, a teljes életmű bekerült a Nemzeti Galériába. Ennek köszönhetőleg 10 évvel később már megjelenik egy olyan kötet, amiben a teljes életmű katalógus megtalálható, övr katalógus. Ajánlom mindenki figyelmébe ezt a nehezen hozzáférhető, de a Kondor rajongók számára megkerülhetetlen kötetet, illetve érdemes megemlíteni, hogy ő, ahogy ez nem egyszer előfordul a művészet területén, egy nagyon sokoldalú tehetség, akit a zene is érdekelt, citerázott, és ennél fontosabb talán, hogy írt. Méghozzá verseket írt, és a kortárs irodalom történet is számon tartja az ő irodalmi tevékenységét. Már életében is megjelentek versei, 74-ben a halála után Jelet hagyni címmel jelent meg a verses kötete, és ezt a Küszködni lettél című kötetet pedig azért ajánlom figyelmükbe, mert ebben a naplójegyzetei is benne vannak, az írásai és a róla szóló írások mellett, illetve a hírhedté, híressé vált főiskolai diplomavédésének a jegyzőkönyvét is leközölték. Számos monográfia napvilágot látott róla, de a legihletettebb, a legértőbb szövegeket Kondorról Németh Lajos írta. Az a művészettörténész, aki tulajdonképpen fölfedezte Kondort már a diplomavédés idején, és aki mai napig megkerülhetetlen, amikor Kondorról gondolkodunk. Emellett érdemes megemlíteni, hogy a Modernben 2012-ben volt egy nagy Kondor kiállítás, amit Hornyik Sándor kurált, neki egy nagyon izgalmas bevezető szövege van a kiállítás katalógusába, és nagyon jellemző és nagyon találó ennek a bizonyos debreceni kiállításnak a címe. Az a címe, hogy Forradalmár, próféta, melós. Forradalmár, mert kötődik, mert politikus, és kötődik a saját idejének a jelenéhez.
próféta, mert látni fogjuk majd, hogy egy vallásos hevület, a kinyilatkoztató próféták hevülete él benne, és egyébként is a vallás és a szakralitás nagyon fontos része a műveinek. És melós, mert hogy ezt a földhöz ragadt jelenkori szerepet, ez tudatosan ölti magára, és mindhárom együtt. Továbbá érdemes megemlíteni, hogy a Kogárdba 17-ben volt egy nagy kondor kiállítás, aminek egy komoly kötete jelent meg, több tanulmánnyal, majd fogok is rá hivatkozni, ezt is érdemes tanulmányozni, akit különösebben érdekel ez a világ, illetve még Rényi Andrásra hivatkoznék, és Horváth Györgyre, mint olyan munkatársakra, kollégákra, művészettörténészekre, akik nagyon sokat tettek a kondor értelmezésért. Rényi András a vezetője annak a 3 éves nagy OTKA kutatásnak, ami most kondor életművét szeretné nyilvánosan is hozzáférhetővé tenni. Az a célunk, én is tagja lehetek ennek a csapatnak, hogy digitalizálva legyen minden kondormű nagy felbontásba, hiszen látni fogják majd, hogy ezekre a grafikákra nagyon jellemző, hogy annál jobb, minél nagyobb részletességgel tudjuk őket tanulmányozni. Nagyon fontos kondor szempontjából az politikai éra, a történeti idő. Gondoljuk csak meg, 50-ben kezdi el a főiskolát. A legsötétebb időszakába a képzőművészeti főiskolának, amikor Bortnyik Sándor az igazgató, amikor véghez viszik a képzőművészeti oktatás szovjetizálását, amikor reggelente a Szabad Népből olvasnak föl kötelező módon, és amikor még Bortnyik a könyvtári kölcsönzőjegyeket is ellenőrzi, megfigyelvén, hogy ki milyen dolgokat olvas, és milyen hagyományokat követ. Ebben a nehéz időszakban indult tehát Kondor pályája, amikor a szocialista realizmus az irányelv, a képzőművészeti főiskola tanmenetéből idézek itt egy pár sort, a kompozíciós feladatok legfontosabb tárgya népi demokratikus köztársaságunk valóságának tanulmányozása és ábrázolása, a dolgozó ember viszonya a munkához, népünk vezetőinek arcképei, cselekedetei és a néphez való viszonyuk. Az elvárás tehát ennek a létező vagy épülő szocializmusnak az ábrázolása lehetőleg ilyen narratív formában, direkt egy szép részkarcot mutatok, hiszen Kondor maga is részkarccal kezd, ahol egy építkezést látunk, egyébként ez egy kiválóan megmunkált részkarc. Ezeknek a képeknek a jellemzője, hogy lehetőleg elbeszélőek legyenek, egyértelmű legyen a témájuk, és lehetőség szerint az épülő szocialista jelenről szóljanak, és azoknak a hőseiről, parasztokról és a munkásokról. Kondor a bevezető évek után festészeti szakra kerül Szőnyi Istvánhoz, ami mondhatnánk, hogy egy tévút, ez elég gyorsan kiderül. Egyrészt azért, mert semmilyen módon nem illik az ő látásmódjához Szőnyi elomló, gresemkörös, látványelvű festészete, ez elég gyorsan kiderül, és mondjuk azt, hogy Szőnyi nagyon jó pedagógiai érzékkel javasolja Kondornak, hogy inkább menjen át a grafika szakra, ami akkor egyébként egy sokkal szabadabban működő szak, mint a festészeten bármelyik. Ezt a szakot akkor Ék Sándor vezeti, és Ék Sándorról minden tanítványa elmondja, hogy annak ellenére, hogy ő egy elhivatott kommunista alkotó volt, békén hagyta a tanítványait is. Egyfajta szabadságot, védőhálót biztosította számukra a grafikai tanszéken. Fontos még megemlíteni, hogy ez a grafikai tanszék ekkor prosperál, nem Ék Sándornak köszönhetőleg, hanem Koffán Károlynak, akitől majd mindjárt mutatok művet, aki a hallgatókat a részkarc felé tereli. Miért részkarcot választ Kondor? Ha meggondolják, akkor a magyar grafika történetében nagy múltja van a részkarcnak. Nemrég zárt be ugye a nagy Szőnyi kiállítás, és hatalmas Szőnyi albumokkal lettünk gazdagabban. Bőven van arra példa, hogy nagy festőink grafikában is kipróbálják magukat, és mi volt a legveretesebb, a emelkedettebb grafikai stílus? Hát a részkarc. Úgyhogy természetes, hogy részkarccal próbálkozik először Kondor is, és hát itt van ez a kendős asszony, ez olyan, mintha egy Szőnyit látnánk, finom valőrökkel, árnyalatokkal megmunkálva. Koffán Károly személyét
muszáj kiemlíteni e tekintetbe, megemlíteni, hiszen az ő neve talán kevésbé ismert, ő egy igazi rejtőzködő alkotó, akinek egészen csodálatos, kicsit melankólikus hangulatú műteremképei is, önarcképei vannak, kifejezetten szeret monotípiával dolgozni, ott balra fönt láthatnak tőle egy ilyen különös hangulatú műteremképet, és 56 után, miután őt elküldik a főiskoláról a forradalomban való részvétele miatt, nagyjából föl is hagy a grafikával, és attól kezdve ő fényképez. Viszont nagyszerű pedagógus. És neki nagyon nagy része van abban, hogy Kondort megvédi a főiskolán a támadásoktól, hiszen pillanatokon belül kiderül, hogy egy lángoló zseniről van szó, aki sehogy se illeszkedik abba a dobozba, amit ez a nagyon szabályozott, szovjetizált főiskolai rendszer elvár. Viszont eleinte még azért igyekszik megfelelni az elvárásoknak. Itt látnak egy ilyen munkás jelenetet egy műhelyről, ahol éppen dolgoznak a szorgos dolgozók, és nagyon gyorsan tisztában lesz a grafika mesterségbeli alapjaival, a részkarc nagyon nehéz technikájának az alapjaival. Ez például egy olyan munkaábrázolás, sztrájkot ábrázol, rosszul mondtam, mert nem munka, pont a munka beszüntetésének az képe, ami már most nagyon Rembrandtos. És hát meggondolják, akkor mi hatott elsősorban a grafikusokra? Hát persze, hogy a nagy klasszikusok, Rembrandt és Dürer. Fázis nyomatot látnak, tehát az első, az még egy olyan nyomat, ami a nagyon kezdeti állapotát mutatja a karcnak, a második pedig már a befejezet. Az érdekesség kedvéért mutatok még egy nagyon-nagyon korai ceruzarajzot, amiről senki se gondolná, hogy ez Kondor, csak hogy lássuk, hogy mindenkinek vannak tapogatózó periódusai, beszélgetőket ábrázol, itt még hiányoznak azok a nagyon jellegzetes, szálkás, kondori jegyek, viszont érdemes felfigyelni arra, hogy mennyire érdeklik a karakterek. Picit egyébként karikaturisztikus az egész ezekkel az elnagyolt arcokkal, figurákkal, és nagyon érdeklik a gesztusok is, tehát az ember maga, az emberek egymás közötti kommunikációja. Ahogy mondtam, már a főiskolán legendás. Olyan ereje van a rajzainak, 55-56 körül, aminek csodájára járnak a fiatalok is. Nagyon fontosnak tartom ezt a mondatot, ami elhangzik egy interjúba tőle. Leküzdhetetlen vágyam volt a komoly rajz és képszerkesztés iránt. Ezt tekinthetjük Szőnyi kritikának is. Ha meggondolják, Szőnyi festészete nagyon szép, de pont a komoly rajz és képszerkesztés nem jellemző rá. Ő viszont keresi a szerkezetet, a stabilitást, az állandóságot. Ezek azok a jegyek, amik tulajdonképpen őt egyfajta akadémikus művésznek mutatják be. Nézzék meg, tanulmányrajzokat készít, drapériás alakokról, ezek nagyon nem munkások, hanem valami időtlen időkből ide csöppent mitológikus, legendai figurák. Ezek a figurák nagy számban népesítik be utána azokat a munkákat, amelyeket diplomamunkaként bemutat 1956-ban. Kondor diplomavédése legendás lett. Újra és újra hivatkoztak rá, hiszen nyilvánvaló volt mindenki számára, aki ott lehetett, hogy itt valami rendkívüli tehetség lép színre. És azt tegyük hozzá, hogy a rettenetes Bortnyik éra nagy erénye volt, hogy nyilvános diplomavédések voltak, ami számunkra, utókor számára azért érdekes, mert ezeknek megmaradtak a jegyzőkönyvei. Két munkával diplomázott Kondor, egyrészt egy Hamlet sorozattal, illusztrációs sorozattal, másrészt pedig a Dózsa sorozattal. A Hamlet sorozat fametszet volt, a Dózsa sorozat részkarc. Fametszettel ezután ő nem nagyon foglalkozik már, nem igazán áll kezére a magas nyomtatás, viszont érdemes megfigyelni azt, hogy ez mindkét sorozat tulajdonképpen illusztratív, illusztráció jellegű, az egyik egy konkrét irodalmi mintát követ, a Hamletet, a másik pedig egy történetmi esemény sort mutat be. Mind a kettő összefüggő sorozat, tehát szériában gondolkozik, és a Hamlet lapján is látható, hogy van benne egy nagyon határozott középkorias íz. Igazán nagyot a Dózsa sorozat robban. Ez az, aminek
hatalmas hatása van a maga korában. Figyeljük meg, hogy ennek a sorozatnak a témája a Dózsa felkelés, az 1514-es Dózsa parasztfelkelés. Aligha találhatott volna Kondor politikailag megfelelőbb témát, látszólag, az 50-es években, mint a Dózsa parasztfelkelés, hiszen a Dózsa, mint parasztvezér és az egész eseménysor nagyon fontos volt a korabeli politikai gondolkodás számára, ami ezzel igazolta azt, hogy a paraszt mozgalmak már jóval korábbiak, mint ahogy ezt a szocialista éra magáévá tette. Ha föltesszük a kérdést, hogy milyen képeket ismerhetett Kondor a Dózsa parasztfelkelésről, érdemes megjegyezni, hogy már a 17. században, tehát amikor ez történik, akkor megjelennek röplapok a Dózsa felkelésről. Itt látnak egy egészen gyomorforgatóan realisztikus fametszetet Dózsa kínzásáról és tüzes trónon égetéséről, de ezen kívül olyan sok minden nem juthat eszébe az embernek korábbi korokból. Madarász Viktornak van még egy nagy festménye ebben a témában, és hát amit egy grafikus biztos, hogy ismert, és az ő orra alá is biztos odatolta Ég Sándor vagy Koffán Károly, az a Derkovits Dózsa sorozata. De szerintem Kondor minden erejével azon volt, hogy elfelejtse a Derkovits Dózsa sorozatát, ami nem volt olyan egyszerű elfelejteni, hiszen ez egy nagyon szuggesztív, elképesztően jól megszerkesztett, a fekete-fehér ritmusával olyan erőteljesen élő sorozat, mintha egy Eisenstein filmet néznénk. Ez egy fametszett sorozat egyébként, és a 20-as években készült. Egy valamit viszont biztos még ismert, és erre van is adatunk, hogy vagy Ék, vagy Koffán megmutatja neki, ez pedig egy másik avantgárd művész, Újc Béla, akinek egyébként most a Kassák Múzeumban van nagyszerű tárlata, ajánlom mindenki figyelmébe, Generál Lud sorozata, ami egy részkard sorozat, és egy híres 18-19. századi géprombolókról szóló történetet dolgozott föl. Na most ez azért fontos, mert ha megnézik, akkor az egész intenzitásában, az erős mozdulatokban, a ideges, hisztérikus gesztusokban ez jelenthetett valamiféle mintát Kondor számára. És hát ugye azt mondtam, hogy Dózsa az a rendszer egyik hőse. Olyannyira, hogy a kommunizmus idején nyomtatott papírpénzeken milyen történeti hősök vannak? Természetesen Petőfi, Rákóczi, Kossuth és Dózsa. Tehát Dózsa része volt annak a politikai arcképcsarnoknak, ami a hivatalos történelemszemlélet egyik pillére volt. Tegyük azt is hozzá, hogy Dózsa abszolút része a hivatalos művészetnek. Annyira, hogy amikor megszületik az első igazi szocialista, realista történeti festmény, Konecsnyi György és Kádár György közös munkája, akkor az Dózsáról szól, a Dózsa felkelésről. Igaz, hogy egy kicsit Rembrandtosan, azt lássuk be, és a kritika nagyon húzza rá a száját, legfőképp azért, mert a parasztvezér az nincs eléggé kiemelve, hanem valahol ott a tömegbe hátul jelenik meg, de mégiscsak Dózsa volt a hőse az első magyar szocialista, realista történeti festménynek. Persze volt, aki ezt a témát kicsit meseszerűbben fogalmazta meg, például Szabó Vladimir, aki a tőle megszokott népmesei hangulattal mutatta be ezt a véres felkelést. És még valamit meg kell említenünk, hogy a Kondor féle sorozatot megelőzően nem sokkal előtte, 2 évvel előtte, 54-ben jelenik meg Juhász Ferenc költeménye, a Tékozló ország, egy ismeretlen vándorköltő krónikája címmel, ami Juhász Ferenctől megszokott módon egy látomásos leírása a forradalom, a parasztfelkelés idején romokban, lángokban álló országnak, és az az igazság, hogy főleg 56 után nehéz úgy olvasni ezt a szöveget, hogy az ember ne vonatkoztassa vagy a II. Világháború kataklizmájára, vagy magára a forradalomra. Egyébként azt fontosnak tartanám kiemelni, hogy Dózsa, hogy Kondor diplomavédése 56 májusában volt, tehát hónapokkal a forradalom előtt. Az egy másik kérdés, hogy már a kortársak is nagyon erősen összekapcsolták az ő sorozatát a később bekövetkező forradalmi eseményekkel.
érdekel a forradalom, nyilatkozta, az egyetlen és hatalmas cél leple alatt meghúzódó óriás fejvesztettség gépezete. És erre azért érdemes fölfigyelni, mert látni fogjuk majd, hogy ez egyik fő motívum, ez a fejvesztettség, a káosz. Ekkor ugyanis képet ölt az emberiség egyetlen élőlény volta. Milyen szépek ezek a mondatok, egyébként ez a diplomavédésen hangzott el. Állítólag a műtermében sokáig kín volt egy üzenet, egy idézet, méghozzá William Blake-től származó idézet, akinek a művészete egyébként nagy hatással volt rá, és ez a következőképp hangzott. Rendszert kell alkotnom, különben más rendszere igáz le. Nem okoskodni és hasonlítgatni fogok, az én dolgom a teremtés. És ezt azért tartom fontosnak, mert ebben benne van az alapállás, hogy Kondor egy eddig nem látott képi világot teremt. Valami egészen újat. Kimeri rúgni maga alól a hivatalos elvárásokat, hogy egy új képi világot teremtsen a részkarc szűkre szabott lehetőségeivel. Nézzük meg néhány képet ebből a sorozatból. Nem követi történetileg hitelesen a történelmi eseményeket. Ez nem egy történelmi illusztráció, nem egy tankönyv illusztráció. Sokkal inkább bizonyos szituációk érdeklik. Például a szövetkezés, a gyülekezés, a megbeszélés, a forradalmat előkészítő, felkelést előkészítő megbeszélés, a szónoklatok, az összeütközések, a megtorlás. Csupa-csupa olyan elem, ami általános emberi érvényű, nem arra az egy adott történelmi eseményre jellemző. Nézzük csak meg ezeket a beszélgetőket. Milyen nehezen megfogható figurák. Nem konkrét időhöz köthető ruhában vannak, ugye? Hanem ilyen időtlen öltözetben és időtlen térben. Nem egyértelmű, hogy ki kicsoda. Vajon itt van Lőrinc pap, itt van Dózsa? Miről beszélgetnek, melyik szituáció ez az eseményeknek. A történésnek ez a lebegtetése is nagyon jellemző Kondorra. Na most nagyon érdekes, hogy a diplomavédési jegyzőkönyv fönnmaradt. Az is, amit ő mondott, az is, amit a tanárai vitatkoztak róla. És az ő szövege az érdekes mód nem a képeket magyarázza, egyáltalán nem a Dózsa sztoriról szól, hanem technikai kérdésekről szól. Kizárólag és szigorúan. És ez azért érdekes, mert később visszatért az a gondolat egykorú résztvevők részéről, hogy ez egy szándékos dolog volt. Figyelmeztették, hogy jobb, hogyha nem megy bele a történeti politikai részbe, hanem maradjon csak a technikánál. Úgyhogy elképesztő részletességgel leírja, hogy ennél a lapnál például, hogy különböző színű feketék és szürkék 4 maratással készültek, a fehér és majdnem fehér kivályások a felület 1/10 részét teszik, a rajzolás módjában és elhelyezésében Francesca hatását érezheti. Ami számunkra különösen fontos, mert majd a grafikus barátaink segítenek abban, hogy a különböző maratásokat megértsük, és ezeket a vonalstruktúrákat, hogy folyamatosan hivatkozik a történeti mintaképekre. És ez itt a lényeg, hogy Kondor úgy szakít a szocialista realizmussal, hogy nem izmushoz, aktuális izmushoz kapcsolódik, informálhez, vagy popárthoz, vagy abstrakcióhoz, hanem egy saját világot teremt, amiben megalkotja a saját történeti hagyományát. Tulajdonképpen a szabad tradíció választással tüntet. Ő határozza meg, hogy kiket követ, nem a szocialista realizmus ukáza, és az egyik legfontosabb, hogy klasszikus mintákat követ. Például Piero della Francescát, akit az előbb említett. Ez a kép, ez a kereszt visszavételét utal, ugye az történik, hogy meghirdetik a keresztes hadjáratot, ez az az apropó, ami miatt összegyűlik a parasztok hada, Dózsa György az élükre áll, és amikor látják, hogy ez milyen veszélyes csapat, akkor visszaveszik a keresztet, és itt tulajdonképpen a kereszt helyére mutat ez a főszereplő. De milyen szokatlan ez az egész beállításod, balra fönn a szorongó figurákkal, jobbra fönn ezzel a nagyon határozott gesztussal, a kereszt helyére mutató alakkal, és balra lent ezzel a kicsit bohócszerű, Pierrot-szerű alakkal, aki hervat rózsák között figyeli ezt a szomorú eseményt, hogy ettől kezdve
elkezdődik visszavonhatatlanul a forradalom. És néhány sort idézek megint a Védésből, ami nagyon sok technikai megjegyzést tartalmaz, de amit én kiemelnék, hogy kifejezetten hivatkozik arra, hogy mit követ? Primitív fametszeteket. Vagyis gondoljanak itt a populáris nyomatokra, az ilyen egyszerű kis fametszetekre, mint amit mutattam Dózsa kapcsán, ez is abszolút újdonság. Érdeklik a tömegjelenetek, ahol a tömeg ereje jelenik meg, ez a bizonyos állatias káosz, ez az elsöprő erejű változtatás ereje, és a szónok. Ugye itt is megjelenik maga a Dózsa, mint szónok, és alatta ez a nyugtalan, lázas, ideges tömeg, ami nagyon új volt a maga korában, ezek a kifacsart, hisztérikus gesztusok, ezek a nagyon erőteljes kézmozdulatok. Honnan emlékezhetünk ilyenekre? Középkori művészetből. Gondoljanak csak a szárnyas oltárokra, faszobrokra, gótikus faszobrokra. Ott nagyon gyakran lehet látni ezeket a szinte pantomimszerű gesztusokat, és kondorra nagyon jellemzőek ezek a szenvedélyes gesztusok. Egy másik képen megjelenik Dózsa halálának egyik verziója, tehát maga a mártírium. Itt is a tömegbe helyezi el az eseményt. Itt is már megfigyelhető, hogy nagyon sok szereplőt mozgat. Szinte színpadszerűen gondolkozik, a középen megjelenő Dózsa körül rajzanak ezek a szónokias, gesztusú figurák. Itt is megjegyzi egyébként a Védés során, hogy az alsó figurák viszonylag olaszosak, vagyis az itáliai reneszánsz mintaképeit követi. Nézzük, hogy rajzanak a különféle klasszikus minták. Aztán még egy darab ebből a sorozatból, ahol pihen a lázadó sereg. Szerintem, ha erre ránézzünk, akkor mindenkinek beugrik, nem Piero della Francesca, meg nem is a primitív olaszok, hanem egyértelműen Rembrandt. És ezt egyébként mondja is a Védés szövegébe, bocsánat, most eltájoltam magam, igen, tehát nagyon erősen Rembrandtos, ilyen finom tónusokkal megformált ez a lap. Olyan egy picit, mintha egy új nyelvet dolgoznak ki, egy új grafikai nyelvet, amiben beledolgozza Dürert, beledolgozza Rembrandtot, beledolgozza az olaszokat, és ezzel próbálja a saját formanyelvét megalkotni. Még egy motivum fölmerül itt, ami később az egész életműben meghatározó lesz, a gépezet. Ez a rettentő, pusztító, pokoli hadigépezet, ilyen egyébként konkrétan nincs a Dózsa felkelésben, ha jól emlékszem. Ő viszont belecsempészi, mert nagyon szabadon kezeli a történéseket, ezekkel a különös öltözetű figurákkal, és egy ilyen sosem volt gépezetet látunk, elképesztő, grafikailag elképesztő változatosan megformálva. Így mondja is a Védés során. Minden szín és anyagkülönbség a karcolótűk különböző munkájának eredménye. Erre kérem szépen figyeljünk fel, és nézzék meg a képet. Tehát nem úgy éri el a különböző tónusokat, hogy különböző színeket használ, mert nincs neki olyan sok. Hiszen van a grafika szűkre szabott fekete-fehérje. Nem úgy éri el a tónusokat, amit mondjuk egy puha szénnel meg tudunk csinálni, hogy elsatírozzuk a nagy felületeket, hanem a vonalak sűrűségével, sűrítésével és dinamikájával tud különböző anyagokat és tónus fokozatokat elérni, és nagyon változatos az a tónus, ez a vonalstruktúra. Felhasználtam azokat a tanulságokat, amelyeket Dürer eredeti részkarcainak és részmetszeteinek tanulmányozásával értem el, és ez nagyon fontos. Az egész kondor, és ezt ő meg is fogalmazza, hogy azt mondja, hogy nem terettem semmit, hanem a régiektől tanultam. Abból jön, hogy alaposan megnézte ő is, meg jó néhány kortársa Dürert, Rembrandtot, a klasszikusokat. Akkoriban ők még bejárhattak a Szépművészeti Múzeum grafikai raktáraiba, és lehetőségük volt arra, hogy eredeti lapokat tanulmányozzanak nagyítóval, valahogy úgy, ahogy pár évtizeddel korábban ezt Szőnyék is tették, és akkor ugye még egy lapot mutatok, ahol egyértelmű egyébként a Rembrandti hatás,
rajzolásmódja és hatást keltő eszközei némileg barokk jellegűek, mondja. És ugye itt egy ilyen a mocsárba fulladt sereget látjuk, és az egésznek ez a sötétbe borult, tenebrózó, feketéje, ez egyértelműen barokkos. A Dózsa halála jelenetet többször is földolgozza, van köztük olyan, mint például ez a baloldali, abszolút elszakad a történeti hitelességtől, nem akarja illusztrálni a történeti eseményeket. Egy ruhátlan embert látunk a kerékre feszítve, aki egy kicsit a Leonardo Vitruviusi emberére is emlékeztet. És még egy felirat is megjelenik körbe, így jár minden próféta, és picit szimpadias mozdulattal oda balra lent, ruhátlan emberek mutatnak rá, minthogyha narrátorként kísérnék az eseményeket. Tehát az egészben van egy ilyen emelkedett teatralitás is, és ugye ezt a Dózsa halála jelenetet pedig már láttuk. Érdekes, hogy ezzel párhuzamosan Gácsi Mihályt is érdekli a Dózsa sztori. És azért figyeljünk föl rá, hogy ebben az egész Dózsa történetben potenciálisan ott volt egy nagyon finom ellenzéki gondolat, hiszen ez mégiscsak egy forradalomról szól, egy népfelkelésről szól, és Kondorral együtt már 55 végén Kondor is, és Gácsi is bemutatja néhány lapját a Dózsának. Gácsi kis linómetszeteket csinál. Ezek még csak próbálkozások. Érdekes, hogy őt mi izgatja, foglalkoztatja, elsősorban a népi figurák, nem a vezér, nem a politikai vezér alakja. Mondhatnánk azt is, hogy ő ilyen plebejus nézőpontból, alulnézetből mutatja a Dózsa felkelést. Nagyon izgalmasak például ezek a akasztott figurák, akik határozottan Villon akasztottjaira emlékeztetnek, de ez egy másik történet. Ehhez a kis linómetszet sorozathoz tartoznak Gácsinak ezek a képei is, a vonuló felkelőkről, az ágyút hurcoló felkelőkről, a megbeszélés folytató felkelőkről, és stílusában ezek a lapok is archaizálnak, vagyis régebbi korok stílusát követik. Ezek a linómetszetek kicsit olyanok, mint a 16. századi fametszetek. Itt hadd jegyezzem meg, hogy Gácsi még kétszer nekifut a Dózsa sorozatnak. 64-ben csinál egy nagyobb linómetszet sorozatot, ahol már sokalakos kompozíciókat formál. És nagyon érdekes az ő témaválasztása, ugyanis itt még egyértelműbb, hogy őt nem a vezér alakja érdekli, nem a felkelés heroizmusa, hanem a hátország, a felkelő egyszerű emberek, például a kereszt kihirdetését, vagyis a keresztes hadjáratok indulását úgy ábrázolja, hogy egy vásári jelenetet mutat. Nézzék, csak ott van hátul a mutatványos, a szónok mellett, egy halálfejet látunk kitekinteni a mutatványos bódéból, csodák fordított betűs feliratával. Az előtérben meg mindenféle népség, akik a vásárokon előfordulnak, rajzzanak. Itt is előjön egyébként a felkelést megelőző megbeszélés, a hírthozók alakja háttérben a várral, illetve a várakozás. Hiszen minden háború legnagyobb része az a várakozással telik a csaták között, tehát kifejezetten nem jellemző heroikus pillanatokat ragad ki Gácsi, illetve megjelennek a várak ellen támadó ágyúsok alakjai, és itt sem jelenik meg egyébként maga Dózsa, a vezér. Nagyon erősek azok a kompozíciók, ahol Gácsi a megtorlást ábrázolja. Ezek egy nagyon intenzív, a grafika fekete-fehér, tragikus kontrasztját kiválóan kihasználó kompozíciók, és figyelemre méltó, hogy nem érdekelte őt sem a tüzes trón, hanem karóba húzott embereket ábrázol. Egyébként ez egészen rémisztő, de a sok hónapig tartó felkelés alatt rengeteg ilyen karóba húzás történt, hol a felkelők húzták karóba a nemeseket, hol fordítva megtorlásként, tehát sokkal jellemzőbb volt, mint a tüzes trón. Kondor tovább gondolja ezt a forradalmi eseményt, és abszolút a saját korára vonatkoztatja, és ez nagyon jellemző rá, hogy hibrid, keveri a jelent a múlttal, szabadon és kötetlenül. Ez például egy abszolút kétértelmű lap, az a címe, hogy Győzelem és dicsőség.
1956-os, én azt hiszem, nem tudjuk pontosan, hogy 56-ban mikor is készítette ezt a lapot, de nehéz nem a forradalomra vonatkoztatni. Jobbra egy ruhátlan nő alakot látunk, aki talán egy halott figura, vagy haldokló figura mellett ül, jobb szélen pedig egy szinte izomembernek tekinthető, megnyúzott figura jelenik meg, balra pedig egy ilyen páncélos katona. Az egésznek egyre kevesebb köze van Dózsához. Mondhatnánk azt, hogy a forradalom az már szinte csak apropója. És itt érdemes talán megemlíteni, hogy mit csinált ugye egyébként 56-ba Kondor. Bevonult katonának, vagy bevonultatták katonának rögtön diploma után, és elmondja, hogy egy Pest közeli laktanyába volt, és nem tudtak szinte semmit a forradalmi eseményekről, csak nagyon távoli hírek jutott el hozzájuk, úgyhogy nem vett részt tevőlegesen se pro, se kontra a forradalomba, hanem az egész övező nyugtalanság volt az inkább, ami eljutott hozzá. És még egy utolsó lap a Dózsa sorozatból, ami már végképp elvonatkoztat, ahol általános emberi szintre, kozmikus szintre emeli a Dózsa történetet, a mindenkori lázadások és forradalmak szintjére, ahol egy óriási hajót tolnak ezek az emberek, illetve, bocsánat, ez egy vár védelmi rendszere, amit megjelenik. A vár egyik oldalán a felkelőkkel, akik marionettbáb-szerűen halmozódnak egymásra, odafönn egy vezérszerű figurával, itt pedig már a rettenetes megtorlás folyik, és figyeljék meg, hogy mindenki ruhátlan. Aktok. És ugye az akt ebben az összefüggésben abszolút azt jelenti, hogy elvonatkoztat időtől és helytől. Általános emberi szintre emeli a történéseket. Nagyon helyes egyébként, hogy itt oldalt megjelenik egy festőszerű figura, aki a vár falra ilyen gyerekrajzszerű figurákkal pingálja föl azt, ami éppen történik. Mondhatnánk azt is, hogy ő a festő, aki dokumentálja az eseményeket. Az egyik legfontosabb témája Kondor egész művészetének az a háború, a forradalom, a káosz, a tömegek megmozdulása. Egy olyan esemény, ami történelmi időtől függetlenül újra és újra ismétlődik az emberiség történetébe. És őt ez az általános nézőpont érdekli, ez a mitológikus, elvonatkoztatott nézőpont. Apokalipszis con figuris, vagyis figurákkal ábrázolja az apokalipszist, békét az emberiségnek, ez az alcíme a képnek, vagy a háború mechanizmusa. Ez az igény, hogy az emberiség nagy történelméről szóljon. Ez benne, ami olyan megindító és rendkívüli hatású a kortársaira nézve. A szocialista realizmus egy sokkal szűkebb nézőpontból nézte a történelmet. Kondor viszont ezt kinyitja. Itt is egy hatalmas gépezetet látunk, egy ilyen nyikorgó mechanizmust, amit tolnak, gyötörnek ruhátlan figurák, békét az emberiségnek felirat áll rajta, miközben ez egy pusztító háborús gépezet. Kicsit utal is a rendszer politikai jelszavaira, amik kiüresedtek a felvonulások lázában, és itt vannak azok, akiket letipor ez a szörnyű gépezet, szintén ruhátlan, védekezésre képtelen alakok, imádkozó nő alak, kisgyermekkel, gyönyörű oldalt, itt ez az angyal, aki mintha siratná ezt a pokoli pusztítást, amit újra és újra véghez visz az emberiség maga körül, a sarokba fordulva, zokog, látván ennek az apokalipszisnek a pusztításait. Miután Kondor végez a főiskolán, szinte azonnal elkezd festeni, megint. Ez az egyik első festménye, egy nagy csomagoló papírra készül, mert nagy felületet igényel. És ezt fontosnak tartom kihangsúlyozni, hogy olyan grafikus ő, aki ugye részkarcolóként piciben gondolkodik. Mégis ezeknek a kis részkarcoknak is monumentális hatásuk van. És Kondor akkor is működik, ha 2 méterben
kell festenie, mert elementárisan képes arra, hogy monumentális felületeket töltsön be. Azért is tettem be ezt a fotót, hogy érzékelhető legyen a lépték. És mi az egyik első festménye, amit a végzés után készít? Egy angyal. Egy angyal, aki státuszát tekintve valahol az égiek és a földiek között van. Egy tiszta lelkű emberi figura, aki mégiscsak elrugaszkodik a matériától, a halandóságtól, egy félisteni alak, akit vizslatnak a várból, ugye a vár viszont a hadi események színhelye, gyanakodva nézik ezt a furcsa, monumentális teremtményt. Egy másik korai festményén két alapmotívumot ütköztet. Ádám és Éva-szerű figurát látunk, de mégsem Ádám Éva ők, hiszen a férfi alak szárnyas alak. Ő a két világ közti közvetítő, aki egy virágszálat nyújt át szerelmének. És szemben állnak egy furcsa gépezetten, ami nem tudjuk, hogy támad rájuk, vagy éppen ellenkezőleg elviszi majd őket valahova. Kondor kezdettől fogva a saját mitológiáját készíti elő és formálja meg. Ebben a mitológiában az ember egy pusztulásra ítélt lény, akit néha megmentenek az angyalok, néha meg sikertelenül járnak. És ebben a világban újra és újra a világ a különböző pusztító gépezetek áldozatává válik. Még egy festményét hadd mutassam meg, a Csokonai címűt, amit azért tartok fontosnak, mert ugye mindig felvetődik a grafikusokkal kapcsolatban a kérdés, hogy mit csinálnak, amikor elkezdenek festeni. Ez ritkán szokott jól elsülni. De Kondornál kifejezetten működőképes, viszont nagyon érdekes, hogy amikor fest, akkor is nagyon sok tekintetben grafikusként gondolkodik. Tehát a vonal továbbra is meghatározó marad a képein. Itt az az érdekes, hogy jelentéssel bír a szín és a vonal különbsége. Csokonai a címe, tehát elárulja a cím, hogy a költőt látjuk, székén üldögélvén, amint a térdén tart egy kis angyalt, mondjuk úgy, hogy ő lenne a múzsa vagy a géniusz. Ami nagyon érdekes, hogy kétféle színt használ, csak a kéket és a vöröset. A vörös az, amivel megrajzolja a test vázát. A kék az, amivel kitölti ezt a testet. Mondhatnánk azt is, hogy a vörös az, ami hordozza az egész test szerkezetét, ez a materiális része, és a kék az a spirituális része, a lélek. Tehát valahol ebben az összefüggésben a test és a lélek kettőssége is megjelenik, a vonal és a szín kettősségében, a vörös és a kék kettősségében. A biblikus téma. Az egyik legfőbb újdonsága Kondornak az volt, hogy mert angyalokat rajzolni a képeire, sőt, meglehetősen nagy sűrűségben rajzolt angyalokat. Amikor 1960-ban megrendezi az első egyéni kiállítását a Fényes Adolf terembe, akkor azt kicsit korábban bezárják a tervezetnél, Aradi Nóra mindenható politikai megmondó ember kifejezett utasítására, és ennek a idegenkedésnek a legfőbb oka az volt, hogy a kelleténél több angyal volt a képein. Ez volt az a momentum, amit olyan nehezen tudott a hivatalos művészetpolitika elfogadni, és utána sokszor előkerült a téma, hogy Kondor mennyiben tekinthető vallásosnak vagy nem. Ő mindig kitért ez alól a kérdés alól, de kétségtelen, hogy az angyal az egy olyan figura, meg ez az egész szakrális világ, ami ezt a nagyon földhöz ragadt, materiális, szocialista világképet kimozdította a helyéről, és egy új spirituális perspektívát adott neki. Itt látunk egy egyszerű kiüzetést, egész kevés figurával, a paradicsomi télnek nagyon vázlatos skiccelésével, és nézzük meg az angyalnak ezt a határozott mozdulatát. Ha nem tudjuk, hogy mit ábrázol a kép, akkor is elég világos, hogy egy csoport ember megszeppenve nézi a többit, a másikat, aki egy határozott mozdulattal utasítja őket
A középkori kódexekben beszélnek ilyen nagyon egyértelmű gesztusnyelven. Ez egy nagyon érdekes kérdés egyébként, hogy a évszázadokon keresztül a képek kommunikációjának az egyik fő eszköze az a gesztus volt, amivel a szereplők tulajdonképpen elmondták, hogy kinek hova kell mennie, és kit milyen érzelem mozgat. Ez a teremtés történetét meséli el szinte képregényszerűen a Vivian Biblia a 9. századból, de mutatok egy másik példát is erre, ami a 1000 körüli kódexfestészet egyik kiváló példája. Nem tudjuk, hogy pontosan milyen mintaképeket nézett Kondor, de biztos vagyok benne, hogy a középkori képeknek ez a fajta erőteljes gesztusokban való kommunikációja, ez hatott rá. Ha már a szakralitásról van szó, akkor meg kell említenünk, hogy az ő körének, belső baráti körének nagyon fontos tagja volt Pilinszky János, akivel az 50-es évek végén ismerkedik meg, és nagyon mély barátság köti össze őket. Pilinszky több kiállítását is megnyitja Kondornak, és Kondor portrét is készít Pilinszkyről, és ez azért is fontos, mert a spiritualitás, a vallás, az mélyen összefűzte őket, mindketten tagjai voltak egyébként az úgynevezett vigília körének. Amikor ez a bizonyos katolikus folyóirat, a vigília föltett egy körkérdést, hogy hogyan viszonyulnak Jézushoz a megkérdezettek. Ki nekem Jézus? Ez volt a kérdés. Akkor Kondor így válaszolt, a Jézus szimbólum a történelemtől függetlenül igaz, mint a népmesék, a költemények. És ha egy ilyen vágású ember mai életünket figyelné, nem helyeselne, joggal. Nem lett változás, csak elperegtek a századok. A bibliai Jézus nem is változtatni akart, hanem ősi tanokat, melyek a közkézen elvesztették fényüket, és ezzel együtt érvényüket is helyreállítani. Természetes, hogy utolérte a társadalom bosszúja, méghozzá azok képében, akik a szentségekből hivatalt csináltak maguknak. Minden esetre, akik ebben a mítoszban hisznek, ahogy a katekizmus kívánja, boldogok, mert reményük van. Én nem tartozom ezek közé, de azért képes vagyok a szeretetre. Ezt a lapot, amit itt látnak mellette, egy kis részkarcot, ezt egyébként Pilinszky Jánosnak ajánlotta személyesen, akinek sikertelen öngyilkossága után mint egy vigaszként szánta ezt a kis népies kereszteket megidéző kompozíciót. Nagyon sokszor is sűrűn használ Kondor ilyen biblikus, szakrális kerettémákat, amik jól ismertek a művészettörténetből. Mindenképpen Vajda Lajost, mint mintaképet, mint előképet érdemes megemlíteni, hiszen a magyar művészetben őt megelőzően Vajda és köre, a szentendrei művészek használnak sűrűn ilyen szakrális mintaképeket. Nem tudjuk, hogy a felmutató ikonos önarcképét ismeri-e Vajdának, de kétségtelen, hogy Kondor szívesen használja ezt az ikonformulát. Zárt, félalakos alakok, figurák a képsikkal párhuzamosan, többnyire frontálisan beállítva. Itt ez a figura nem eldönthető, hogy szentet ábrázol, vagy portrét, felmutat a kezével, ahogy a tanító Krisztus szokta, de a háttér fekete, és nincs körülötte glória sem. Egy következő variációban ugyanezt a félalakot látjuk, ikonszerű beállításban, arany háttér előtt, de hogy meglepje a nézőt, a kezében kés van. Micsoda egy fenyegető, szent ő, aki megjelenik a képen. Az ellentétek ábrázolása a képi témában nagyon jellemző Kondorra, erre majd több példát is fogunk látni. És tovább viszi a motívumot. Ha szakrális kerettémát használja, profanizálja azt, merészen berántja a jelenbe. A következő variáción ugyanez az ikonszerű figura jelenik meg, de már katonai egyenruhában, tábornoknak öltözve. Egy szent, aki katona. És ez a katona megint arany háttér előtt jelenik meg, mintha szent lenne, de a kezében egy furcsa szerkezetet tart, ami kicsit emlékeztet egy Sputnikra, ennek majd a későbbiekben lesz jelentősége, hiszen látni fogjuk, hogy nagyon érdekli az űrkutatás és a technika Kondort.
Ennek a figurának a kezére is érdemes fölfigyelni. Erre a nagyon ideges, nagyon görcsös kézre. Egyébként elfelejtettem betenni, de Egon Schiele nevét még hadd hozzam ide, mert Schiele képei látni még ezeket a pantominszerű, furcsa, görcsös kézmozdulatokat, amiket Kondor is használ. És aztán ebből a sorozatból nő ki a csodálatos Darázs király. Csupa ambivalencia, ellentét ez a kép, és ez az, ami olyan izgalmas a mai nézőnek, hogy folyamatosan nyitva hagyja a jelentést, de billeg egyik végletből a másikba. Olyan, mintha egy ikon lenne. Arany a háttere. Még Glóriát is látunk, ami ugyanúgy van belevésve az arany háttérbe, mint a középkori képeken. Akit látunk, egy férfi figura, úgy beállítva, mint az ikonokon, de nem egyértelmű, hogy ő kicsoda. Amit a fején hord, az vajon egy korona? Vagy inkább egy bohócsika? Vagy egy szent glóriája? És amit tart a kezébe, az mi akar lenni? Azt mondja, hogy darázs, de ez a darázs olyan, mintha egy gépezet lenne, olyan, mintha egy gyilkos kis gépezet lenne. Szinte megfejthetetlen, fölfejthetetlen, nincs megnyugtató jelentése a képnek, és ez az, amitől a modern néző számára olyan izgalmas, különösen így a poszthumán érában, az ezredforduló környékén. És mutatok még egy variációt erre, hogy hogyan profanizálja a szakrális témákat. Megtartja az ikonformulát, ráadásul ez fa hordozóra készült ez a kép, de ez tulajdonképpen egy önarckép. Egy önarckép, akinek a kék szemgödrei ugyanúgy megidézik Modiglianit, mint egyébként Szőnyit, aki szintén használta ezeket a üres szemgolyókat, de ezúttal semmiféle szentséges nincs a képen, hiszen a háttérben épülő házakat látunk, az előtéri figura pedig mici sapkát hord, olyat, mint amit a munkások hordtak, és a kezében ott a boros pohár. Ez egy bizonyos szempontból tragikus erejű önarckép, hiszen látni fogjuk majd, hogy Kondor talán az egyik legfájóbb áldozata a művészek között a korban pusztító alkoholizmusnak. Hiszen ezt nagyon sok szemtanú elmondja, hogy különösen már, amikor a Bécsi utcában élt, akkor rendszeres látogatója volt a környékbeli kiskocsmáknak, ahol egyébként kiválóan szót értett az ott ivó sorstársaival. És lépjünk egyel tovább, nézzünk meg egy másik szakrális képet. Egész olyan ez a mű, mint azok a középkori ikonok, amelyek a szentek életét úgy mutatták be, hogy középen a szent, és körben kicsi jeleneteken az életének az epizódjai. Ez tehát egy ismert, elbeszélő típus. Akit ábrázol, Savonarola. A nagy erejű szónok, akit aztán mágián égettek el Itáliában, és egyébként a szónoklatainak az egyik fő imádói, hódolói a nők voltak, különösen az apácák, de mit csinál Kondor? Megfordítja ezt a szituációt, és azt mondja, hogy a hős, az inkvizíció hős szónoka a nők játéka, a nők játékszere. Ez is nagyon jellemző. A humor. Pontosabban nem is igazán humor, a szatíra, az irónia. Az, hogy nincs olyan szentséges dolog, amit ne tudnak kifacsarni. Körben a szent jelenik meg kicsit úgy, mintha graffitiket látnánk, ilyen gyerekrajzszerű, nagyon primitív képeket, ahol látjuk egyrészt magát Savonarolát börtönbe, rabruhába, egy püspöksövegben, ami ötágú csillag van, alatta megjelenik szinte karikaturisztikus módon egy csontváz alak, fölötte egy glória, és körben is ezek a halálára és kivégeztetésére utaló figurák nagyon ironikus sora rajzik. A dózsa témát is megcsinálja oltárnak. Ennél nagyobb ellentmondás nehéz elképzelni, ez az ambivalencia, ez nagyon érdekli, hogy ütköztetnék különböző témákat. A parasztvezér történetét látjuk itt, egy szárnyas oltáron, középen csak már nagyon megkopott maga a tüzes trónon ülő dózsa, és itt is, ha bezárjuk az oltárt, akkor ugyanezek a kicsit a naív népiességre emlékeztető apró kis jelenetek, picit ironikus módon. És hadd mutassak még egy oltárt, ami profán oltár.
ez a feleségéhez, Kaufmann Ágotához szól. Sok kapcsolata közül ez volt az egyik legintenzívebb, nagyon szerették őt egyébként a nők, és Kaufmann Ágota egy pusztító szépségű femme fatale volt mellette, és ez nagyon szép vers, amit majd ajánlok figyelmükbe, hozzászól, és maga az oltár is a egybekerésük, házasságuk alkalmát ünnepli. A biblikus témái közül az egyik legkiemelkedőbb a Szent Antal megkísértése című lap. És érdemes ezt összekapcsolni Kaufmann Ágotával, hiszen ő maga is megjelenik ezen a lapon, mint kísértő démon. Hogy szokták ábrázolni Szent Antalt? Így. Ugye imádták ezt a témát a művészek, mert a Szent Antal megkísértése, ugye a remete, aki a sivatagi számüzetésben ki van téve a különböző kísértéseknek, kiváló alkalom volt a művészeknek arra, hogy elképesztő fantáziával formáljanak mindenféle szörnyeteget, démont és fantázia lényt. De nézzük csak meg Kondort, hogy ő nem fantázia lényeket formált. Kik kísértik az ő Szent Antalát? Nők. Elsősorban ruhátlan nők. De érdemes arra is fölfigyelni, hogy milyen merészen használ léptékváltást. Vagyis azt, hogy a fő alakot hatalmas nagynak ábrázolja, és a többi figurát is változó léptékben mutatja. Ez egy tipikusan archaizáló eljárás, a középkori művészet alkalmazta. Egyébként a gyerekrajz is nagyon szereti, hiszen a gyerekrajzon is megfigyelhetjük, hogy az a nagyobb, aki fontosabb. Itt tehát Szent Antal az, aki hatalmas méretű, a nők közül is kiemelkedik ez a nő alak, akiben egyébként a szakirodalom is Rényi András írt előre a képről nagyszerű elemzést, azt mondja, hogy ő kifejezetten a Kaufmann Ágotára utal, aki egy ilyen nagyon kacifántos trombitát fúj, és még egy elem tűnik föl ezen a képen, ami szokatlan, az ágyú. Tehát az, és ez is jellemző a Kondorra, hogy a történeti témákba beleépíti a jelenkort, a modernitást. Ez a hibriditás, amiben a kettőt összedolgozza, nagyon jellemző rá. Érdemes még fölfigyelni itt a macskára is, ezt is látni fogjuk majd, nagy macska szerető volt, és a cicák azok gyakran előfordulnak a képein is, bár itt tegyük hozzá, jusson mindenkinek eszébe Manet olimpiája, hogy a fekete macska különösen a promiszkuitás szimbóluma, és abszolút egy ilyen szexuális áthallása is van a macskának. Ebben az esetben különösen, hiszen ez a széttárt lábú, úgy is olvasható, hogy állófarkú Szent Antal, ez számára a legnagyobb kísértés az a nők okozta kísértés. Rényi András interpretációja az, ami az egész képet úgy értelmezi, hogy ez tulajdonképpen magánéleti formába fordítja le a Szent Antal történetet. És ez nagyon jellemző Kondorra. Mutatok még egy másik verziót a Szent Antalra. Itt először észre se vesszük a Szent Antalt. Nagyon meg kell nézni, hogy lássuk, hogy hol van. Látják, hol van? Ott a sarokban, ott kuporog. Mennyire más hangsúly ez, ahol a kísértés van a középpontban. A kísértésnek ez a dübörgő káosza, ez az elviselhetetlen hang, moraj, robaj és őrület, ez a világ legkülönbözőbb dolgait fölhalmozó káosz, amiben szerelmes párok, szétesett emberi testek, denevérek és repülők egyaránt vannak, és alattuk, mint egy ilyen Húsvét-szigeteki eldőlt fej, áll talán egy istenszobor feje. Tessék észrevenni ezekben a képekben azt, hogy mennyire nyitottak, hogy milyen sokat hagynak a nézőre. És még valamire felhívnám a figyelmet, a közelnézetre. Ezek a képek, mint a grafikák egy része, akkor tárják föl magukat, ha rászánjuk az időt. Ha odalépünk bizony közelre, nem úgy, ahogy az impresszonistáknál megszoktuk, és kiolvassuk a képet részletről részletre. Meg is festi a Szent Antal bukását. De milyen furcsa ez a kompozíció, itt igazából Szent Antalt nem is látjuk elsőre, itt megint elbújt. Ő lenne az sárgában, ez az összekuporodó alak.
És akik színesben megjelennek, az ő státuszuk sem igazán egyértelmű, mert ők nem szörnyek, inkább angyalok, elbukott angyalok. Az egész kép picit olyan egyébként, mintha egy Ikarosz bokása lenne, csak mintha menet közben átfordult volna Szent Antalba. Nem érdeklik őt az ikonográfiai hagyományok, ezek a nagy művészettörténeti tradíciók, illetve érdeklik, de aztán a saját képére formálja őket. Még egy ilyen szakrális témájú képet hadd mutassak, a szentek bevonulása a városba, ezt hivatalos megrendelésre készítette, a barátai próbálták őt helyzetbe hozni, hogy tudjon keresni pénzt nagy hivatalos falkép megrendelésekkel. És a fővárosi iparkamara rendelt meg tőle egy nagy pannót, ugye látjuk, hogy ez egy 376 centis, tehát majdnem 4 méteres pannó, ami amikor elkészül, meglehetős felháborodást kelt a megrendelők részéről, mert túl sok rajta a szent. Az iparkamara nem igényelt ennyi szentet, mennyit odafestett Kondor, és különösen nem ebben a ironikus, groteszk formában, ahogy ő tette velük, akik egy ilyen siserehatként, egy ilyen kaotikus zenekarként vonulnak be a városba. Egyébként ott van az előtérben egy nagy fekete macska is, aki semmi módon nem indokolt egyébként ebben a társaságban. Tehát az egész nagyon furcsa, különös, groteszk, egyéni felfogása ennek a jelenetnek, nem is fogadják el a képet, így kerül szerencsére a fővárosi képtár gyűjteményébe. És még egy szakrális képet hadd mutassak, Szent Ferencet a maga bájos játékosságával, kétszer is megjelenik Szent Ferenc szárnyakkal, pedig neki nem voltak szárnyai, csak a madarakkal beszélget, és odafönt ezekkel a kicsit groteszk madarakkal, nézzék csak ezt a fejet, egészen karikaturisztikusan bájos. A játékosság és a humor is olyan eszköz, amit szívesen használ Kondor, és azt hadd emeljem ki, hogy a hivatalos művészet semmit sem utál jobban, mint a groteszket. Mert a groteszk nem tiszteli a hatalmat. És Kondor összes képében ez az irónia jelen van. Hadd mutassak Gácsitól is biblikus képeket, mert őt is nagyon érdekli az, hogy miként lehet kifacsarni a nagy hagyományos témákat. Ő is csinál egy Szent Ferencet, de kicsit olyan az ő Szent Ference, mintha egy mesekönyvből lépett volna elő, sokkal kedvesebb, bájosabb és kevésbé nyugtalanító, mint Kondor biblikus képei. Az ő Szent Ference mindenféle szedett-vetett állatok társaságának prédikál, nagyon bájosak egyébként ezek a kivert kutyák, akik hallgatják a szent beszédét. Gácsit nagyon érdeklik a biblikus témák, és ugyanúgy, ahogy Kondor, ő is aktualizálja őket, és nagyon egyéni szempontból mutatja meg. A Szodomából menekülő Lótot a művészet történet általában úgy ábrázolja, hogy Lót és családja rohan gyalog, és hátra néz a pusztuló város felé. Gácsi teljesen új perspektívából mutatja ezt a témát, amikor egy repülőgépen hagyja el Lót Szodomát, egy olyan repülőn, amit láthatólag úgy tákolt össze a Sufniban, amiben mindenféle talált anyagok vannak, a házból kimenekített, törött üvegablaktól egészen a fogasig mindenféle használati tárgy, és ezen int búcsút a pusztuló városnak. Van itt még egy szó, amit ennek kapcsán ide kell idéznem, ez a menekülés. Eszképizmusnak is nevezik. Egy egész irányzatot, gondolkodásmódot képvisel. Mindkettőjükben közös az, hogy el akarják magukat oldani a jelentől, ki akarják magukat onnan varázsolni. Bibliával, mitológiával, személyes mesékkel, Gácsi figurája is kilép a jelenből. Ez az egyik alternatíva arra, hogy lehet elviselni ezt a létező és egyre szorongatóbb szocializmust. Valami nagyon finom rendszerkritika, ami nem direkt megy neki a fennálló rendszernek, csak a maga módján lép ki abból. Még egy Gácsi biblikus képet hadd mutassak, Noét látjuk, aki már megmentette a világot, nincs rá szükség, a proféták ideje lejárt, hátul fellegvárak és felhőkarcolók épülnek, és Noé a tönkrement hajó egyik szegletében egy kis viskóban olvasgat, mint ilyen szükségtelenné vált próféta.
Ahogy Jónás is hiába való az új világban, Gácsi szívesen képzel el ilyen utopisztikus városokat, mint amit ott a háttérben látunk, és itt is a próféta az egy hajléktalan körülményei közt éldegél a maga kis viskójában, és odafenn egy tákolt figura helyettesíti őt, hogy valaki mégiscsak képviselje az igét. Az a motívum, ami Kondornál nagyon meghatározó, és a biblikus képeken ugyanúgy megjelenik, mint más műveken, az a gép, a masina, a pusztító gépezet. Egyfajta imádata és kritikája ez egyszer, mint a technikai fejlődésnek. Tudjuk Kondorról, hogy nagyon érdekelte a technika. Hornyik Sándor kiállítása hozta az előtérbe, hogy legkedvesebb újságja a Nagy Világ című irodalmi folyóirat mellett az automotor sport. És kifejezetten érdeklik a technikai újítások. A 60-as, 70-es évekre egyébként világszerte jellemző volt a technikai újdonságok gyors fejlődése. A géprepülés géniusza egy angyal alak, aki repülőt tart a kezébe, megint egy anakronisztikus motívum, ahol jelent és múltat kavar, és alatta egy ilyen pöfékelő mozdonyt látunk, ami folyamatosan halad el a lebegő, anyagtalan angyal előtt. Egyébként itt van egy zuhanó kis figura beleszőve a ruhájába. Ő maga is épít szerkezeteket. Egyébként ez fontos ezeknél a művészeknél, akikről szó lesz. Maga a részkarc is egy erős kézműves érdeklődést feltételez, hogy szeretnek bíbelődni az anyaggal. Ugye a részkarc is ilyen bíbelődős. Hát még ezek a konstrukciók, amiket otthon fabrikál, repülő alkalmatosságokat ábrázolnak, vagy egy holdkomp-szerű dolgokat, olyasmiket, amikkel el lehet menekülni, amikkel el lehet hagyni akár az országot, bár Kondor nem sokszor jár külföldön, de nem jut eszébe az emigráció oly sokakkal ellentétben, akiknek viszont igen. Ezeket a modelleket viszont le is fényképezi, különösen élete utolsó éveiben, ide még majd vissza fogunk térni, de látjuk, hogy ezek a modellek nem csak alkotásai, hanem témái is a képeinek. A konstrukciók, a gépezetek, ezek a hiába való monumentális szerkezetek töltik be a képeit. Itt van ez a 57-es, nagyon korai Mennyország meghódítása. Az angyalok segítnek az embereknek, hogy fölkapaszkodjanak egy ilyen csikorgó gépezetre, és onnan, mint a madarak, ott vannak mellettük a madarak is, szárnyat kapva a magasba repüljenek. Megint a menekülés, és megint ennek a menekülésnek az esetlensége, mert az ember egy ilyen esetlen és földhöz ragadt lény. A masinák egyszer, mint a pusztítás eszközei is, nem csak a felemelkedés eszközei, mint itt ezen a képen, ahol Aland, mintha az emberiség örök visszatérő körforgása jelenne meg, háborúskodás, csatákkal és háborúba induló hadsereggel, itt a művészek, mindig jelen vannak ezeken a háborúságokon, odafent pedig ez az őrült káosz, amiben helikopterek, repülők, régi és újabb szerkezetek, gombolyaga tombol. Fontos itt elmondani, hogy Kondor Pestlőrincen született, közel a Ferihegyi repülőtérhez. Ő maga is elmondja, és az életrajzírói is, hogy a repülők folyamatos jelenléte kisgyerekkorától ott volt az élményei között, és a másik fontos élmény, hogy a második világháború alatt a család egy időre a Balaton szemesre, vagy Balaton partjára menekült, és kisgyermekként ott látott egy légi csatát, és azt is, hogy az egyik repülő belezuhant a folyóba. Kicsit olyan ez, mintha a képein újra és újra visszatérne ez az emelkedés és a zuhanás. Ugye azt mondtam, hogy a ellentétek átszövik ezt a művészetet. Na, ilyen ellentét a régi és az új, az emelkedés és az zuhanás, az ördögi és az angyali kapcsolata is.
Amikor Jókai a Jövő század regénye című művét illusztrálja Petőfi Irodalmi Múzeum felkérésére, akkor is leginkább ezek a repülő szerkezetek érdeklik, csak itt kicsit utopisztikus szerkezetek, amik olyanok, mint a madarak, ilyen madáralakúak, de közben egy szuper technikai alkotmány képét öltik magukra. Az érdekesség kedvéért jegyzem meg, hogy amikor halála után ugye többen készítettek rá emlékező lapokat, Gros Arnold, hozzá közel álló barátja, egy olyan lappal emlékezett Kondorra, ahol egy ilyen repülőműtermet formált meg. Ugye, ha megnézik, akkor kerekeken áll, de vannak ilyen propellerei, és tulajdonképpen arra szánta őt, hogy valamikor fölemelkedjen ez a Kondor műterem. Visszatérő téma a káosz és a háború. Azt is mondhatnám, hogy Kondor egész művészetére jellemző ez a folyamatos összeomlás. Ha megfigyelik, egyetlen lapja sincsen, ahol ne történne valami végletes. Tehát folyamatosan a pusztulás intenzív állapotában van ez a világ, amit Kondor fölvázol. Ez például egy olyan lap, ahol a háborút úgy ábrázolja, hogy egy házat látunk, odapen békés lakókkal, de ez a ház tulajdonképpen egy emberi fej, ha megnézik, ott van körülötte a haja is. És a háború és a fej körül zajlik a háború. A bombázás és a visszatérő csaták, mintha egy ilyen folytonosan ismétlődő történelmi spirálba lennénk. Nem sokkal a forradalom után készíti ezt a képét, ami megint egy ilyen elvont szimbóluma a forradalom mindenkori elsöprő erejének, ezekkel a aktként ábrázolt figurákkal. Egyébként nagyon érdekes kérdés, ha már a forradalomnál tartunk is a háborúnál, hogy ő hogy viszonyult a hivatalos művészethez. Ugye korban, az 60-as évektől grafikusnak lenni jó volt, ellentétben a mostani helyzettel. Mert az a grafikus, aki hajlandó volt néha hivatalos megrendelésre készült művet alkotni, főleg lézkarcokat, az roppant jól élhetett. A Képcsarnok vállalat rendszeresen rendelt meg lapokat, különféle jubileumokra, évfordulókra, például a Tanácsköztársaság évfordulójára, és ezekért igen jól fizetett. Ezeket aztán a Képcsarnok boltjaiba terítették, és a Képcsarnok ügynökei árusították. Kondor sem volt kivétel. Egyébként hadd jegyezzem meg, hogy olyan nagy avantgárd művészek is készítettek képcsarnokos rézkarcokat, mint Maurer Dóra vagy Major János, és még lehetne folytatni a névsort, szinte nincs is kivétel. Kondor például a Tanácsköztársaság évfordulójára 1959-ben csinálja ezt a lapot, nagyon bizarr az egész, olyan, mintha egy ilyen óvóhelyre tülekednének a felkelők, szintén ruhátlan alakok, akik mindenféle táblákat hordoznak magukkal, és menhely van egyébként kiírva a kapu fölé, amit angyalok őriznek. De a legbizarabb talán az a 10 évvel későbbi Tanácsköztársaság lap, ahol megint a felkelőket látjuk, a tömeget, a forradalmat, de itt már egészen elengedi magát, és ilyen feliratokat látunk, hogy hülye, aki olvassa, illető pasosnak bele nekie. Nem tűrjük tovább, add át a helyed másnak. Nehéz nem belelátni az iróniát ezekbe a lapokba, azt, hogy valami módon az unalomig ismert május 1-e és egyéb politikai célú felvonulások lózungjaira utalnak ezek a lapok. A vasutasztrájk témáját is sikerült fonákjára fordítani, ahol aktos, ruhátlan mozdonyvezetők pózolnak a mozdony élén. Vagy még egy érdekeset hadd mutassak, egy bánya képét. Ez egy nagyon helyes anekdota. Még főiskolás korukban elküldték őket a bányába, hogy ismerkedjenek a munkásság életével, és hát nyilván azt várták, hogy a bánya életének realista epizódjait ábrázolták. Ehelyett Kondor egy bányarémet rajzolt, Major János, aki vele volt, pedig azt, hogy az egyik bányász fejbe kólintotta a másikat éppen egy csákánnyal. Itt is egy meglehetősen atipikus bánya jelenetet látunk, ahol két meglehetősen letargikus háttal ábrázolt bányászt látunk, akikről nem virít a munka szeretete.
Egyébként Kondor több olyan nagy hivatalos sorozatban is benne volt, mint például ez az 59-es felszabadulási album, ahol hagyományos módon gyárakat, vagy akár aratógépet ábrázolt. Ebbe is belevitte a maga varázslatát, de azért angyalok ezeken a képeken nem voltak. És akkor hadd mutassak Gácsitól is gépeket, ha már itt tartunk. Gácsi már 60-ban egyébként, évekkel korábban, mint Kondor, megrajzolja a maga háborús készülődését, egy Kondorhoz hasonló tákolmányt, ahol csupa katona, egyébként ezek rosszul látszik talán messziről, de gázálarcot viselő katonák tülekednek fölfelé azért, hogy aztán elérjék a rakétát, amit remélhetőleg sikerül kilőniük. És itt van a Kondor-féle lap. Egyébként ez 66-os, a Gácsi 60-as, ami egy picit emlékeztet a rakéta kilövő állványokra is, megint egy ilyen babilonszerű építmény, egy ilyen nagyon hivalkodóan óriási építmény, ahova tülekednek fölfelé a ruhátlan angyali lények, katonák és seregek, amiket aztán bedolgoz egy ilyen rettenetes kerék, és odafönt nyikorogva húznak föl éppen egy ilyen rakétát, ami vagy visszaesik a helyére, vagy sikerül kilőni, és a rakétából meg esnek ki az emberek. Tehát az egész egy ilyen értelmetlen és afunkcionális gépezet, ami a technika felmagasztolása és a technika összeomlásának is a szimbóluma. Azért is érdekes ez, hiszen a szocializmus érájában nagyon fontos tényező volt a technikai fejlődéssel való hivalkodás. Kondor ebben a technikai fejlődésben nem hisz, miközben vonzza is az egész terület. Nagyon sok olyan képe van, ami kifejezetten az űrkutatásra reflektál. Az űrkutatás hasított az 50-es, 60-as években, az újságok tele voltak az új, főleg a szovjet űrkutatás eredményeivel. 57-ben bocsátják fel az első Sputnikot, 61-ben fölmegy Gagarin az űrbe, 69-ben megtörténik az Apollo-val együtt a Holdra szállás, elképesztő ütemben fejlődik az űr meghódítása. Azt is tegyük hozzá, hogy nem csak a hírek szintjén, hanem ott van ez a művészetekben is. A Kubrick 2001 űrodössziája 68-as film, és 68-ban indul egyébként a Galaktika folyóirat is, ami tele van olyan ábrázolásokkal, ami a sci-fihez kötődő kép. Kondort nagyon foglalkoztatja ez az egész technikai világ. 61-ben itt látjuk egy nagyon bizarr Holdkomb című rajzát, ami egyszerre egy gépezet és egy bogár ábrázolása, és egy titkos jelnyelven van mellé írva egyébként a magyarázat, tehát ez megint egy ilyen nagyon ambivalens dolog, hogy olyan, mintha műszaki rajz lenne, de közben értelmezhetetlen. Egyébként megfestette a Ezékiel prófétát is űrhajósként, vagy mondhatnánk ezt, hogy egy űrhajóst, aki voltak éppen Ezékiel próféta áruhában, angyal szárnyakkal, amint éppen bekopogtat az emberhez, és festett űrhajósokat is, akik egymásba gabajodva zuhannak az űrben, a semmiben, kicsit hasonlóan az összeomlás különböző fázisaiban levő figuráihoz. Hadd jegyezzem meg, hogy egyébként a kor képzőművészetében nagyon divatos az űrkutatás témája, míg Robert Rauschenberg is, az amerikai pop art egyik kiemelkedő alkotójának van egy nagy sorozata, ami az Apollo programról szól, és ezt például a NASA rendelte meg, és abszolút konkrét technikai rajzok és fotók után dolgozott Rauschenberg. De az űr és a sci-fi téma nagyon népszerű a kor magyar művészetében is. Gondoljunk csak Cyrano de Bergerac holdbéli utazására, ami a világ egyik első sci-fije, és amit Csernos Tibor fantasztikus monotípiákkal illusztrál. Ugyanezt a Cyrano holdbéli utazását egyébként a Rékasi Csaba is megrajzolta, vele majd fogunk foglalkozni bővebben, és azért ilyen fura az állása a képnek, mert oda látják a földi világot, ahonnan elindul az utazás a holdba,
És azt mondja Cyrano, hogy a Holdon minden olyan, mint a Földön, csak fejjel lefelé van. Úgyhogy Rékas ezt így ábrázolja. Egyébként itt van egy csomó technikai eszköz, nézzék csak ezeket a távcsöveket, vagy ezt a holdkompot, tehát nagyon is konkrét műszaki eszközök is megjelennek a képei. És Kass Jánost is hadd mutassak, az új mutációs sorozatát, ahol kondorhoz hasonlóan géplények vannak, félig állat, bogárszerű alkotmányok, amik gépszerűen vannak megszerkesztve, ilyen igazi, mutáns, poszthumán lények, amiket újabban mi is megálmodunk. Rékasi Csaba asztronautáin pedig szintén űrkutatók jelennek meg, űrhajósok és mérnökök, de ezt a képet azért mutatom, mert Rékasi ide oldalra helyez egy nagyméretű figurát, aki fontos, és ha jól megnézik, akkor hátulról is kivehető ez a jellegzetes vastag keretes szemüveg, ő Kondor Béla, aki ott üldögél a tudósok között, és szereli a szerkentyűket. És hát ha már űrhajósokról van szó, akkor még a Siskov Ludmil nevét is megemlíthetjük, aki a iparterv kiállítás egyik kiállítója volt 1968-ban, és az elsők között használt szórópisztolyt. És szórópisztollyal festette meg ezeket a űrhajósokat is. Még egy téma van Kondornál és Gácsinál párhuzamosan, ez pedig a hidegháború. Hiszen nem elég, hogy az űrkutatás mint jelenség foglalkoztatja őket, hogy a technikai, ipari fejlődés nagyon fontos téma a hírekben. De a 60-as években mindenkit átjár zsigerileg a hidegháború félelme. Az atomágyú felállítása címe ennek a képnek, és egy nyikorgó fölhúzott ágyú csövén meztelen emberek maguk kiszolgáltatottságában kúsznak föl, a háttérben pedig ott menetelnek a katonák. Egy Mars című fametszetén Kondornak pedig a mitológiai Mars jelenik meg egyenruhában és gázálarcban, mintha egy marslakó lenne. Vele párhuzamosan Gácsi Mihály 1960-ban egy egész hidegháborús grafikai sorozatot csinál, Hidrogénbomba címmel, nagyon szépen megfogalmazva ezt a hidegháborús rettegést. Itt egy repülő alkotmányt látunk, ami bombákat és röplapokat szór le, itt pedig gázálarcos katonákat, akik vásárosként árusítják a háborút, a különféle bombákat és mini csontvázakat, ilyen kis marionett bábszerűen, egy kicsit utalva arra, hogy ez az egész hidegháborús hisztéria, ez jól jövedelmező forrása is volt a politikusoknak, és a sorozat befejező darabja a jobb alsó, ahol a pusztulás utáni állapotot látjuk. Itt egy másik Gácsi mű, ahol nagyon egyértelmű ez a hidegháborús feeling, ahol egy fiatal embert kísértenek, mint Szent Antalt, ezek a gázálarcos katonák, ahol mindenféle hibrid fegyvert használnak, például az egyikből bogarak áradnak szét, amik járványt terjesztenek, maga a fiatal ember pedig éppen most fecskendezi be magának a drogot. Ez a káosz, ez az apokalipszis, ez az összeomlás. A legnemesebb alakban Kondornak ezen a Romantikus Tanulmány című sorozatán jelenik meg, ahol a bevezető képen a teremtést látjuk, a világ megalkotását, itt lent Ádám és Éva figurájával, mellettük egy gondolkodó Dürer melankóliájára utaló alakkal, és odafönt pedig egy ilyen kozmikus káosszal a világ teremtése jelenik meg, és külön vörössel rányomtatva egy angyal, aki fölfelé törekszik, a háttérben pedig egyébként ott van az emberiség örökké visszatérő csatája. A második lapon a technika pusztító ereje jelenik meg. Egy ilyen mindent maga elő toló, mindent fölfaló gépezet alakjában,
amiben egy repülőgép is becsapódott, és egy utasszállító és egy kis repülő, és ez a masina tolja maga előtt az emberiség kulturális hagyományát élén Európa elrablásával. És itt van elől egyébként egy kis szónok is, aki ezt az egész gépezetet irányítja, itt a vörös angyal már zuhan. Az előző nem emelkedett a teremtésen. Ez viszont már az összeomlás. A harmadik lapon pedig újra megjelenik ez az angyalpár emelkedőben, és itt pedig egy vár képe tűnik föl. Fölhívom a figyelmet ezekre a nagy absztrakt foltokra, mert hogy Kondor nem elégszik meg azzal, hogy aprólékosan a részleteket megrajzolja, hanem szinte mint egy absztrakt, expresszionista festő él néha ezekkel a nagy elvont felületekkel. Hogy viszonyul a saját jelenéhez? Érdekelte a jelenkor művészete is, képben is volt az új izmusok tekintetében. Legjobb barátai közé tartozott például Erdélyi Miklós is. Ez a sorozata is azt mutatja, hogy nagyon is elevenen reflektált a saját jelenének a művészetére, de ahogy többször megfogalmazta, ő a saját világát akarta építeni. Nem vagyok modern, mondta, nyilatkoztatta ki, és a művészetében is a saját világát építette elsősorban. Ezen a Happening című lapon egy bizarr színpadi jelenet jelenik meg, egy figurával, akinek nincs arca, csak egy kabátot hord, és nyilvánvalóan utal az első magyarországi happeningre, Szentjóbi Tamás és Altorjai Gábor rendezésében megvalósult happeningre, ami nem volt ott Kondor tudomásunk szerint, viszont olyan barátai, mint Gros Arnold, a második happeningen egyébként személyesen is ott voltak, tehát hallhatod róla. Egyébként itt van ennek a Happening című lapnak a második darabja, ami egészen hasonló káoszt ábrázol, mint ami ezen a bizonyos 66-os happeningen lejátszódott. És hasonlóan ironikus képet formál a modern kor művészetéről a Velencei Sláger Biennálé is, ami abban az évben készül, amikor Kondort kiküldik a Velencei Biennáléra, Vilt Tibor és Kokas Ignác mellett képviseli Magyarországot Velencébe. Ide kapcsolódik az a furcsa esemény, amikor a halála után Rózsa Gyula egy nekrológot közöl, amiben úgy mellesleg lead egy olyan magnóra rögzített beszélgetést, amiben Kondor elítélőleg nyilatkozik az avantgárdról és Erdélyi Miklósról, aki azt tervezte, hogy Kondor Bécsi utcai műtermének ablakából kidob egy kockakövet, Beke László kockakő akciójára való válaszul, és arra megemlékezve, hogy 10 évvel korábban Kondor műtermének az ablakából esett ki Sarkady Imre író. Na most ebből azért lett elég nagy botrány, mert ez egy személyes beszélgetés volt, amit valaki véletlenül rögzített magnóra. És Rózsa Miklós ezt a beszélgetést azért közölte le, hogy ezzel is bizonyítsa, hogy Kondornak nem volt köze az avantgárdhoz. Ez egy kicsit el akarta mélyíteni ezeket a szemben álló frontvonalakat. Erdélyi Miklós válaszul ezt a cikket lemásolja, és feketében átfordítja, mint egy jelezvén a tiltakozását az ellen, hogy Kondort bárhova is besorolják az avantgárdhoz, vagy a másik úgymond konzervatív táborhoz. Ez egy folyamatos vita témája egyébként Kondor művészetének. Ami nagyon erősen kötődött egyébként a tradícióhoz. Ezt nagyon szépen mutatja az, hogy hogyan kapcsolódtak a művei a nagy művészeti tradícióhoz. Ugyanabban az évben, amikor a happening készül, a Dürer emlékére rendezett kiállításon, ahol egyébként Gyulai Livius csodálatos orrszarvúi is szerepelnek, egy egész sorozatot rajzol meg Dürer emlékére, ahol egy-egy motívumot emel ki Dürerből, a drapériát, a szabadságot jelző repülést, a vitatkozó kezeit, vagy a testiséget, az érzékiséget, a boszorkányokat.
vagy az igazság alakját, ami félig férfi, félig nő, illetve a kézműves figuráját, Dürer édesapjáról készült portré kapcsán, és a legszebb lap Dürer aránytanról szóló tankönyvére utal. Ugye így néznek ki a Dürer-féle rajzok, az emberi arányok matematikáját vizsgálja, és Kondor lapja különböző rajzstílusba helyez egymás mellé különféle női alakokat, és ennek a sorozatnak a része ez. Mindenki fölismeri előre, hogy melyik Dürer lapra vonatkozik, mert van egy nagyon jellegzetes motívum, ugye ha ezt az egyet látjuk és semmi mást, tudjuk, hogy ez a melankóliára utal. És milyen elegáns, hogy ebből a nagyon bonyolult lapból, ami egyébként a művészi vívódásról szól, egy dolgot emel ki, ezt a bizonyos tetraédert, ami az egyik legtitokzatosabb része a Dürer melankóliájának. És e körül görnyed az angyal, és ennek mutatja szinte pornográf módon a fenekét, ez a másik figura. Ez is egy nagyon furcsán értelmezhető iróniával teli, marógunnyal teli átirat. Egyébként itt van néhány példa arra, hogy a művészet történeti emlékezetben a tetraéder az milyen erősen kapcsolódik Dürer művészetéhez, és még egy Dürer lapot hadd mutassak Gácsitól, aki pedig a híres, a lovag, az ördög és a halál című lapot írta át ezzel a nagyon ironikus móddal, ahol az önarcképét helyezte be a lovag helyébe, a halál pedig konyakos üveggel kísért, a háttérben pedig egy hidegháborús, gázmaszkos katona jelenik meg ezen az átiraton. Ezen most átugrok a Madách sorozaton, mert tudom, hogy időhiányban vagyok, és végezetül még hadd hívjam fel a figyelmet a technikai kísérleteire. A teljes nonfiguráció őt nem érdekelte. Sokkal nagyobb mesélőkedv volt benne annál, hogy az absztrakció foglalkoztatta volna. Viszont néha szinte eljut az absztrakció a legnagyobb elvonatkoztatás határára, különösen a monotípiáiba. A monotípia az egy nagyon sajátos műfaj, ami abszolút alkalmas a kísérletekre. A Veronika kendője sorozat pedig arról szól, ami minden grafikának a lényege, a közvetlen lenyomat. Ugye mi a Veronika kendője mítosznak a lényege a Bibliába? A keresztet vívő Krisztus arcát lemosni, letörölni, oda nyújtja a kendőjét Veronika, és azon a kendőn ott marad Krisztus arcának a lenyomata. Egyesek szerint ős grafika, minden grafika alapja, minden lenyomat, képi lenyomat alapja. Ez a sorozat arra utal. A monotípiái között van ilyen fantasztikusan elvonatkoztatott, mint ez a Zsári übüjének az agyatlanítás nótájára vonatkozó képe, és Zsári übű papáját illusztrálja is egyébként Kondor. És a monotípiák között elképesztően szabad és izgalmas kompozíciók vannak már a 60-as évek elejétől, ahol néhány anyaglenyomatot használ. Ugye a monotípiának az a lényeg, hogy mindenféle dolgokat teszek a papír, befestékezett papír alá, és nem kiszámítható a végeredmény. Tehát van benne egy ilyen izgalmas szabadság elem is. A monotípiák tehát a legkísérletezőbb lapok közé tartoznak, van köztük ilyen szinte absztrakt, mint például ez a konstrukció is, ami egy ilyen frottásszerű elem, vagy ez az izgalmas vonalkompozíció. Egyre elvontabbá válik Kondor a 60-as évek végén, 70 körül. Az egyik utolsó nagy ciklusa a Valaki önarcképe, amivel a 68-as Velencei Biennálén szerepelt, ahol monotípiát és sablonnyomatokat alkalmazott, nagyon újszerű technikákat, és tulajdonképpen különböző művész szerepeket jelenített meg, néha Csontvárira utalva, néha kézműves művészre, vagy Velázquez figuráira utalva. Egyébként a művész szerep az Gácsinál is nagyon fontos. És nagyon
kritikus, önironikus. Gácsi a művészt egy ilyen lerobbant csepürágóként ábrázolja, aki magányosan bábozik a kis bódéjában, árulja a rézkarcokat, metszet és karckészítő, hozott anyagból is dolgozik, írja ki maga mellé, és egyébként ezen a kis viskó ajtaja mellett ott van egy tábla a csengő alatt, Dürer egyszer, Gácsi kétszer. Ami jól mutatja, hogy neki is milyen fontos volt Dürer, és egy másik képén is magáról beszél, egy ilyen kisvárosi rozzant viskóban Gácsi Mihály, Gácsi és fiai grafikai műintézete termelői rézkarcokat árul, termelői rézkarcok után, és a tetején egy Pegazus jelenik meg ennek a műteremnek, mind a két alakban ő van, a ló is, és aki meglovagolja is, és aki meglovagolja, az egy alkoholos üveget tart a kezében. Egy maró öngunnyal teli művészkép ez, ennél keményebbet alig tudok mutatni, mint ez, ahol magát a műtermet egy budiként mutatja, egy ilyen rozoga kertvégi budiként mutatja be, ahol az ex librisek a WC papír helyén vannak. Kondor Béla utolsó nagy képei halála előtt kálváriák, korpuszok, szakrális témájú képek, festőileg egyre elvonatkoztatottabbak, elnagyoltabbak, ugyanúgy, ahogy valaki önarc képe is, elképesztően nagy erejű, gesztusos festmények, önkéntelenül is fölmerül az emberbe, hogyha nem következik be ilyen gyorsan a halála, akkor vajon hogyan folytatta volna, lehet, hogy eljut a gesztusos absztrakcióig. Ezekben a festményekben a mozdulat, a festői mozdulat már nagyon meghatározó elem. És az utolsó művek közé tartoznak az úgynevezett katasztrófa képek, azokat a katasztrófákat, azokat a folyamatos összeomlásokat, amiket a grafikáin megjelenített, végül már csak építi otthon. Azt mondja, hogy már nem érdekli a rajz, az aprólékos rézkarc. Konstrukciókat hoz létre, kis matchboxokat telepít közéjük, és olyanok ezek a képek, mintha kvázi dokumentumok lennének. Valamiféle összeomlás, katasztrófa, dokumentumfotói. Kísérletezik fényképpel, egymásra exponálja a fotókat, ez egyébként abszolút összhangban van a 70-es évek fotókísérleteivel, tehát ez is egy érdekes kérdés, hogy a fénykép, mint kísérleti médium egyre jobban előtérbe került a művei. De 72-ben bekövetkezik az, amitől akkora szoros közeli környezete már nagyon félt, egyre rosszabb állapotba kerül, tulajdonképpen halálra issza magát. Egy lassú öngyilkosság volt az, ami történt, hiszen az orvosai is figyelmeztették, hogy a szíve, aminek régóta tudta már, hogy problémás, beteg a szíve, nem fogja bírni ezt a mennyiségű alkoholt, és 72. decemberében jön a hír, hogy 41 éves korában meghalt Kondor Béla, szívszorító Molnár Edit visszaemlékezése, ajánlom figyelmükbe, az interneten is elérhető, egy fotós, aki végigkísérte Kondor életét, ott volt az utolsó napokban is, és végigfotózza a műtermet, azt is, ahogy kiviszik a koporsót, és elbúcsúztatja a cicája. Köszönöm szépen a figyelmet!